Sziasztok! Amit szoktatok látni, ugye a szinkron kereskedésben, hogy longok, shortok futnak. Most megmutatom, hogy hogyan tudod te elindítani. De csak akkor, hogyha van elég saját tőke hozzá, de mindent számol a U-Trading, mert ugye ezt Bybitből is meg tudod rakni, csak ott egyesével kell felépíteni ugye a sorokat. Ez gyakorlatilag most úgy néz ki, várjál, csak ezt átállítjuk szépen, úgyhogy, mert ugye fut mellette az automata, mert azt is tesztelem, hogy csak a manuált lássátok, és akkor legyenek ABC sorrendben a párok. Azt mondja, ott van mondjuk az Arbitrum. Már ideig 0,62-t hozott, megint fut ugye a long pozíció, most jelenleg mínuszban van, átlagolni fog. A shortja már hozott 0,52-t, mivel hogy most nem esik olyan szinten, ezért vár, és nem indul el. A BCH még nem indult, meg a BNB már fogott lefelé, az Ethereum azt mondja, a longon plusz 0,4, a shorton 0,22. Linknél is ott van párba, LTC-nél is, Polygonnál is, a Solana az nem nagyon mozog, a Shuida az mondjuk tőkeigényesebb, Theta, TRX, most idáig az Uni mozog a legjobban. Ez gyakorlatilag ugye ezeket most mindegyiket ilyen este 11 felé vagy éjfél felé indítottam el, már nem tudom. Az Uninak olyan szép mozgásai vannak az utóbbi időszakban, hogy a shorton fogott majdnem $1, a longon meg 0,79-et, tehát mondjuk úgy, hogy profitábilis. Na, ezt úgy tudod elindítani, mindjárt nézzünk egy kereskedési párt, hát kereskedés, AIDC a Pro, és nekem van kedvencbe összerakva, te vagy a top coinok közül válasz, vagy a Layer 1, Layer 2-nél. Mert ezekben vannak a minőségi coinok. Az ilyen C-szériásokat, ezeket hagyd. Jó, mert abból csak bukta lesz. Azok arra jók, hogy azokat lesortold. Nekem az összes A szérián szokott futni, mint ahogy most is. Egyet direkt kihagytam, az X elemet. Nézzük meg, hogy az X elemet mit lehet vele kezdeni, de mielőtt belevágsz bármibe is, nézzünk már rá azért a Bybitre. Gyakorlatilag ott ugye, hogyha rákeresel úgy, hogy X-elem, felhozza. Látod, ez a mozgása van. Itt fent tudod váltani az idősávot, azért van most 15 percre állítva, mert a U-Tradingben direkt a 15 perces skállányt figyeltetem, mert relatíve pontos jelzést ad, és gyorsat. Mivel, hogy 15 perces oszlopokat vesz figyelembe, mert egy ilyen oszlop, ez 15 perc. Amikor az oszlopra rákattintasz, ott mutatja is a mozgást. Tehát most jelenleg, ugye ez a 15 perces oszlop fut, jelenleg 0,13-as emelkedése van bent, 362,47 ezer dollár futott át rajta itt 15 perc alatt. Mutatja ugye a high low, tehát a magas-alacsony árat, de azt itt ugye a képernyő tetején is kiírja neked. Tehát látod, a 24 órás maximum 0,28, a legalja 0,27 volt, ez durván egy olyan 4,valahány%-os mozgás jelent, a mai emelkedés az plusz 1% felett van jelenleg. Tehát van mozgása a coinnak, lehet vele kereskedni. A többi technikai adat, amit mutat, ugye az EMA átlagok. Ez azt jelenti, hogy ugye EMA 7 napos átlag, 14 napos, 28 napos mozgó átlag, nagyjából ezen az értéken kereskedett a coin. Amit még lehet nézni, esetleg, hogyha érdekel és bele akarsz menni mélységében, az RSI, 6 napos átlag, 12-es, 24-es átlag. Annyit tesz, amúgy az RSI értéknél, hogyha 70 felé emelkedik, akkor az már túlvásároltnak kezd el számítani. Felmehet 100-ig is, de nagyon kicsi az esélye, mert akkor valami nagyon bikás roham van benne, de hogyha 70 felett van, akkor jó eséllyel esni fog. Mert akkor elkezdenek profitot realizálni, hogyha 30 alatt van, akkor azt meg úgy szokták hívni, hogy túl adott a coin, az azt jelenti, hogy túl nagy az eladási nyomás, jó eséllyel már meg fog szűnni, és onnantól kezdve elkezdik megvenni. És az okozza ugye ezeket a hullámzásokat. Van még beállítva nekem ugye a Bollinger sáv, ezeket amúgy itt tudod kapcsolgatni, hogy mit mutasson be. A Bollinger is ugye egy mutatószám, ez ugye az alsó-felső átlagértéket mutatja, hogy most nagyon egyszerűen fogalmazzam meg, hogyha az alsó sávot áttöri, tehát látod, hogy ott már érinti az alsó vonalat, akkor két dolog történhet.
hogyha emelkedő piac van, akkor jó eséllyel onnan visszapattan, és elkezd ugye felfelé futni, tehát zöldül az oszlop. Hogyha a felsőt töri át, akkor jó eséllyel onnan fog visszapattanni. Nagyon ritka az, hogy ugye, mert itt is, ahogy ennél a résznél látod, áttörte a felsőt, lejött. Elérte az alsót, elindult fel. Tehát ez egy ilyen egész jó kis mozgó átlag, és relatíve pontosan lehet becsülni, de több technikai paramétert kell nézni. Na, maradjunk akkor az XLM-nél. Ugye kiválasztottuk a kereskedési párt, hogy XLM, átállítom manuálisra, hagyd a mutatót a hedge-en. Azért, mert ez egyszerre fog majd figyelni long és short irányt. Tehát ott tudod hagyni a robotot, hogy dolgozzon magának, de az összes technikai paramétert beállítjuk egybe. Hogyha úgymond nagyon rá akarsz menni egy mutatóra, mert már annyira profi vagy, akkor rá tudod állítani, hogy milyen mutatószámot figyeljen, de nem járunk ott, úgyhogy maradjon már az automatán. Mivel, hogy te indítod a kereskedést, bármilyen tőkeáttételt tudsz használni, arra kell vigyázni, hogy a nagy tőkeáttétel nagyobb a kockázat. Hamarabb fogják lelikvidálni, hogyha azt eléri. Én 10-zel szoktam futtatni, mert a bent lévő tőkeértékhez ez nekem még biztonságos, és simán ki tudom átlagolni. Egy 10-es tőkeáttétel az annyit jelent, hogy ott látod, írja, hogy az XLM-ből 16,971-et akarna megvenni, a 10-es tőkeáttétel osztva 10-zel 1,6971-et fogok rá költeni, a fennmaradó 90%-ot meg ugye a Bybit adja úgymond kölcsönbe, de ezért kereskedési jutalékot fog mérni. Azok se vészesek, de azt majd megmutatom megint a Bybiten. A pozíció indításnál a K-line 15-ön van állítva, nyitási feltétel legyen automatikus, mert akkor fogja figyelni az összes mutatót. Az MACD-t, az RSI-t, az EMA-t, Bollinget, mindent, és amelyik optimális jelzést ad, tehát az adott piaci szegmensnek megfelelően el fog indulni. Egyik statisztika se 100%, mert a múltbeli adatokat tükrözi le, ettől még beragadhat. Mondom, hogy ezeket hogy tudod kezelni. Van egy indikátor figyelésük, itt írja is már most, hogy ugye 1 nap, 3 nap, 7 nap, 15 nap, 30 napos stratégiák vannak beállítva. Ezek csak ilyen vásárlási stratégiák. Ez nem azt jelenti, hogy 3 nap alatt ki fog futni, lehet, hogy 10 perc lesz, lehet, hogy 2 hét, mert nem arra mozog a piac. Nézzük meg, hogy mondjuk egy közepes mit mutat, ami 3 napra van tervezve. A 3 mélységig akarok lemenni vele, annyi elég. Látod, a Bybit számol, hogy van ott még 3131 USDT, amit rá tudok költeni a tőkeáttétel miatt, mert amúgy csak 353 lenne szabadon. Következő mutató, méretszorzó. Amikor az első vásárlásod megtörtént, és utána esik a coin, megveszi a következő ordert, és annak a méretét állítod itt be. Brutálisan magas az 1,73. Ha van bőven tőkét hozzá, csináld. Nem szoktam. Nagyon sok. Mert utána, hogyha nem arra mozog a piac mégsem, mert előfordulhat, nincs Isten pénzese, hogy kiátlagolt. Beszoktam állítani egy 1,05, ez azt jelenti, hogy az előző méretnek az 1,05 szörösét veszi meg. Ha még jobban esik, akkor az 1,1-szeresét vegye meg. Hogyha ettől jobban esik, akkor meg szoktam azt csinálni, hogy utána még tudok adni hozzá plusz ordert, és akkor másféllel megyek végig. Mert akkor olcsón másfélszer annyikat vesz, nagyon le tudja húzni vele ugye az átlagárat, hamarabb ki lehet vele szállni. Leokézzuk. Árés. Azt mondja, hogy ugye ott láttuk, hogy van egy olyan 4%-os mozgás benne. Tehát, hogyha leesne az ári, ő itt 1,09%-os esés után venne. Túlzás. Inkább ezt még viszem lejjebb, jobban széttolom a távot, inkább készülök a rosszabb időszakra, az legyen mondjuk 1,4, ez meg 1,9. És akkor ezzel, ugye az 1,4 meg 1,9-el, akkor le lehet fedni már bőven azt a 4%-os mozgásteret. Ha még attól is nagyobbat szakad, akkor technikailag tudunk utána menni. Követő lefedés. Egy érdekes mutató, ez akkor aktiválódik, amikor itt ugye beállítottam, hogy eléri az 1,4%-os esést, ha nincs beállítva a követő lefedés, egyből megveszi. Nincs kegyelem, elérte a százalékot. Ha ráteszem, hogy még adjon hozzá plusz 0,1-et, az azt jelenti, hogy onnantól kezdve, hogy eléri az 1,4-et, elkezdi követni. És hogyha ez a mozgás 0,1-en belül van, akkor meg fogja venni. Ha nem, mert hirtelen visszafordul, akkor elengedi, nem vásárol, és akkor dolgozik tovább. További befedési leállítás. Nincs, ezt kapcsoljátok ki,
mert nagyon lassan reagál rá. Amúgy, vagy legalábbis nekem lassan, mert azon a ponton érje el, vegye meg, hadd történjen meg az átlag. Profit beállítás körönként. Ugye az elsőnél 0,79% haszonnal kiszállunk. Rendben. Azért tud ez többet is, 0,85. Megveszi a másodikat, akkor 0,79-el szállna ki, mivel hogy ott már dupla téten van rajta, én azt mondanám, hogy 0,75. A harmadik, amikor már háromszoros vásárláson van bent, mert ugye 3 orderrel átlagolt ki, akkor ott már szerintem adjuk oda 0,65-ért. Mert ugye százalékos haszonért adjuk el, csak nem mindegy, hogy 20, 40 vagy 60 dollár áll benne. És nem mindegy, mert ugye onnantól kezdve, ugye kisebb lesz a haszon százalékom, biztosan el tudom tenni, de ugye dollár szinten meg sokat fogok vele keresni. Azt mondja, ezek, hogyha így be vannak állítva, mivel hogy ez kétirányú pozíció, tehát 2 darab robotot nyitsz, ne hagyd az eredeti értékem, és azért, mert akkor el fogja felezni, hogy 8 dollárt használ fel erre, 8-at meg arra. Próbaképpen jó lehet, haszon szempontjából százalékosan jól fog kinézni, USDT haszon szempontjából filléreket fog adni. Ezt úgy szoktam megcsinálni, hogy ugye 60,11-et számol, annak durván a duplája, akkor 121. Látod, át is írja, hogy 34,218. Ez azt jelenti, ha mind a kettő elindul, akkor ez neked 3,5 dollárodba fog kerülni. Tehát én azt mondanám, hogy azért lehetünk ettől bátrabbak. 100 várjál, csak el akarom találni, hogy át tudja venni a kereskedésetek. Ez ugye összesen 40 dollár, tehát 20 dollár erre, 20 dollár arra. Oké? Ez azt jelenti, hogy 2-2 dollárra nyílik meg mind a két irány, illetve hogyha megveszi a 3-3 oldalt, akkor az még ugye szorozva 6-tal. Az a plafon, amit költesz rá. Be van állítva minden. Mivel, hogy mindenki azon kínlódik, hogy ugye munkából és pénzből élünk, és nincs idő semmire. Meg lehet egy olyat is csinálni, hogy van itt működési mód. Ismétlés naponta. Cycle by day. Azt fogja ismételgetni, automata nyitással, semmit nem állítasz át rajta, ezt a legvégén állítod be, lemented. Hát ott írja, 3 naponta fog ismétlődni. Indít. Most kidobott egy figyelmeztetés, mert ugye sok kereskedés fut, nem baj. És megjelenik itt szépen, megint szakad a piac, úgy örülök nektek, azt mondja, hát ott figyelj is, long, short. Ennyi. Az Uni is dolgozik, ez is fog. Jó, idő kell hozzá, az a baj, hogy több kereskedési párt kell feltenni, mert nem biztos, hogy amit te kiválasztasz, az jó lesz. Amikor kipróbálod, én azt mondanám neked, mert ami elég gyakran szokott pörögni, az gyakorlatilag a jók közül mondjuk az Ethereum, az XRP. Ezeket próbáld meg, az ADA is jó szokott lenni, az LTC is, meg a Link is. Tehát ezekből próbálkozz, akár most kezdetnek csak indíts el egyet. Hagyd úgy 3 napig, és nézd meg, hogy mire jut. Jó? De, hogyha lehet, mindig úgy számold ki a 3 napot, hogy hétvégéig leálljon. Mert a hétvége az bizonytalan. Tehát ott azért nagyobb az esélye, hogy beragad, mert akkor nincsenek kereskedési volumennek, mivel hogy a tőzsdék zárnak. Tehát úgy szokott kinézni, hogy ugye kedden, szerdán még ugye nagyobb mozgások vannak, csütörtökön teljes mértékben tetőzik, és onnan lefelé. Mert akkor ott elkezdenek realizálni, kivonni a pénzeket, és nem mindegy, hogy az adott coin mögött ugye mekkora volumen mozog. Mert minél kisebb a volumen, egy nagyobb vásárlás annál gyorsabban el tudja borítani. Tehát azért volt az, hogy például mondjuk az E7 vasárnapon is egy hatalmas nagy löketet kapott az egész, és hétfőn meg ugye, amikor nyíltak ugye a tőzsdék, a nagyobb kereskedők meg azt mondták, hogy vicceltek, bolondoztak, letaposták az egészet. És nézzünk rá a Bybitre. Ugye a kereskedési párokat tudod ellenőrizni, itt, mert ugye látod lent a fület, nem fogom magyarázni, látható, itt mutatja alatt, amik éppen futnak. Azt, hogy mennyit költöttél az adott párra, itt, hogy a középen belenyomsz, fogja mutatni. Jelenleg ugye nem realizált mínuszban van a kereskedési pár, mert a longot néztem meg, az meg a short párja. Ugye, mert a shortra nyomtam rá, de mivel mind a kettő fut, mind a kettőt mutatja. Jelenleg 0,14% a haszon.
A realizált PNL, amit itt ír alatta, az 0,0173. Erősen kerekítve, még ebből vonja le majd a kereskedési jutalékot, ami szintén pár fillér lesz. Szóval ennyi. Tehát azért nem adunk el 0,6% haszon alatt, mert akkor egy 0,3-as haszonnál már mínuszba lennél, mert elviszi a díj. Ez technikailag, ugye ezeket a naplókat tudod is ellenőrizni benne. Azt mondja, hogy összeszt föl, itten erre rányomsz, trading performance, és gyakorlatilag itt, hogyha azt mondja lezárt pozíció, a váltató mínusztól nem kell megriadni, mert ugye ez 180 napos. Előtte én ezen a fiókon sok mindent teszteltem, jó kis mínusszal, úgyhogy azért néz így ki. De 180 mínusz volt rajta, most mínusz 50 van, tehát nincs azzal gond, mert visszakereskedem, ami azon elment. Tehát itt van mondjuk az Arbitrum, ami ugye megint hedgingben figyeli a piacot. Details, hát ott lehozza a naplót is, mi történt vele. Nyitott egy pozíciót hajnal 3-kor. Utána fedeznie kellett a következő pozíciót hajnal 4 óra 15 perckor. Utána történt egy zárás 10 óra 17-kor, amiből profitált, és ugye azt azért hozza duplán, mert ugye nem egyben adja el a pozíciókat, mert lehet, hogy csak így vették meg, mert ez mondjuk 2 kereskedő vette így meg, mindegy. Az már az ő bajuk, ők buktak rajta, én nyertem. És így zárja le. Ugye mutatja a kereskedési időt, volument rajta, minden egyebet, utána tudsz benne keresni, amit itt zölddel ír fent, hogy azon volt 0,48-as haszon, az a tiszta haszon. Látod, megnyitási díj 0,02 volt, lezárási díj 0,02, a funding fee, mivel hogy gyorsan kifutott a kereskedés, mert ugye írja is, hogy hány óránként von le tételeket belőle, a Bybit fizetett nekem. Bármilyen is vicces. Van olyan, amelyiknél nullás, tehát ezért jók a gyors kereskedések. Viszont, hogyha ugye itt fel kell tartani hetekig, hónapokig, ezek erősen pluszos tételek lesznek, csak szerintem olyat én most nem nagyon fogok nektek tudni találni, mert törekszek ezeket elkerülni. Na, úgyhogy ez alapján lehet vele próbálkozni. Nem kell félni a bitcointól, azt is meg lehet játszani, csak ott legyen téted, mert ott, ugye, hogy el akarok indítani egy pozíciót, a $100 környékén fáj egy order, utána 200-300. Érted? Tehát, hogyha most van úgy $1000 feleslegbe, nyugodtan lehet figyelni $500 longra, 500-al shortra, az az egy kereskedési párot fut, semmi mással nem foglalkozol, a bitcoin tönkre menni nem fog, lemenni fog, emelkedni fog, úgyhogy azzal is lehet kereskedni. És akkor ebben a formában ez így tud működni, ma meg így állunk, hogy van benne $14,2 pluszban, ugye a 17. éve volt mínusz, mert nem arra fordult el pár pozíció, azokat le is likvidáltam a francba, de vissza is kerestem. Tehát most én ezen nem fogok már itt szőrözni, nem fogom a végtelenségig nézegetni. Látod, ott is volt ugye 10. éve $28 mínuszom, 2 nap alatt visszajött, utána plusz, ott ugye hétvégére befordult a piac, mínusz 15, következő nap visszakerestem, megint pluszba vagyok. Tehát ne nézegessük hosszú távon a mínuszokat, jó? Mert azok a dollárok nem dolgoznak. Az csak díjakat generál, veszteséget generál. Szépen egyesével el kell őket engedni a csudába, és azt a pénzt átforgatni. Vagy, hogyha nagyon remeg az ember, és nem akar mínusz generálni, akkor lehet sokáig nézegetni, akkor meg viszont hozzá kell nyúlni a tárcához, venni USDT-t és aláforgatni. Mert ez pénz nélkül nem megy, gyerekek, ez csak így fog. Sajnos vannak olyan kereskedések, hogy be kell vállalni a mínuszt, hogy utána a következő nap tudjál plusz termelni. Mert ugye az automatánál is nagy volt a reklám minden esetben, hogy ugye az teljes mértékben fut, de nincs olyan, hogy az automata is, vagy bármilyen automatizált kereskedés is, vagy bármilyen diagram elemzés is 100%-os legyen. Nem létezik. Tehát, hogyha 90% felett van a sikerarányod, az már szerintem bőven elfogadható. Mert 10%-nyit buktál, 90-et kerestél, bőven visszakerested, amit elbuktál, és még haszonba is vagy. Sajnos lelkileg nehéz feldolgozni, de néha be kell vállalni a mínuszokat. Én is lelikvidáltam ugye nem egy spot pozíciót, azért nem is kereskedek spottal, mert a spot, ugye amikor megveszem az adott coin, csak egy irányba tud működni. Nem tudom költségátlagolni, nem tudok vele semmit csinálni, az egy befektetési stratégia sajnos. Az automatájuk amúgy úgy néz ki, hogy most már sokkal óvatosabban működik. Ott ugye 500 USDT-nek kell lennie szabadon,
amivel el tudod indítani a kereskedési pozíciót, és mindjárt mutatom melyik fülbe, vagy automatizált. Nem tudod, fut a kereskedési terv, azt mondja, hogy 4 napja fut, kitermelt 25 dollárt. Relatíve működik, kézi erővel többre fogsz menni. Lehet így is hagyni az automatát, de hogyha felrakosgatod így kézivel, meg ugye követed mondjuk az én kereskedéseimet, többre fogsz menni, mint az automatával. Tehát egy fokkal szerintem biztonságosabb. De egyik sem lesz 100%-os. Na, most sorry, de ez hosszú lett a videó, de tömören ennyi. Na, sziasztok!